édesanyám keze. A legáldottabb kéz a földön, a te két kezed, jó anyám. Rettentő semmi szélin álltam, közelgő létem hajnalán. A te két kezed volt a mentőm, s a fényes földre helyezett. Add ide, csak egy pillanatra, hadd csókolom meg a kezedet. Ez a kéz ágya szenteli meg a napnak étkét, italát. Ez a kéz vállalt életére gyilkos robotban rabigát. Ezt tette értünk nappalokká a nyugodalmi perceket. Add ide, csak egy pillanatra, hadd csókolom meg a kezedet. Hányszor ügyelt rám ágyam mellett, ha éj sötétbe dőlt a föld. Hányszor csordult a bánat könnye, amit szememről letörölt. Hányszor ölelt a szent keberre, mely csupa, csupa szeretet. Add ide, csak egy pillanatra, hadd csókolom meg a kezedet. Ha meggondolt az est harangja, keresztvetésre tanított. Felmutatott a csillagokra, úgy magyarázta, ki van ott. Vasárnaponként kora reggel a kis templomba vezetett. Add ide, csak egy pillanatra, hadd csókolom meg a kezedet. Lábam alól, ha néha-néha el is tévedt az igaz út, ujjaid rögtön megmutatták, látod, a vétek szörnyű rút. Ne hidd, anyám, ne hidd, hogy egykor feledni bírnám ezeket. Add ide, csak egy pillanatra, hadd csókolom meg a kezedet. Ó, hogy így drága két kezeddel, soká vezes még, adja ég. Ha csókot merek adni rája, tudjam, hogy a lelkem tiszta még. Tudtam, hogy egy más szebb hazában a szent jövendő nem veszett. Add ide, csak egy pillanatra, hadd csókolom meg a kezedet. A legáldottabb kéz a földön, a te két kezed, jó anyám. Mindenki áldja közeledben, hát én hogy is ne áldanám? Tudom, megáldja Istenünk is, az örök jóság és a szeretet. Némán, nagy, forró áhítattal csókolom meg a kezedet.